Sziasztok! Jó, hogy itt vagytok, jó, hogy eljöttetek. Főzünk egy nagyon finom frankfurti levest, amit én szerintem bárki meg tud csinálni, el tud készíteni, családnak, önmagának, stb. Ez egy fantasztikus, nagyon-nagyon egyszerű recept. Ennek is természetesen van pár válfaja elkészítés szinten, tehát kinek milyen az ízlése, kinek milyen az ízlelő bimbója, úgy fogja megfőzni. Én mondom az én verziómat, ami szinte könyv szerinti, persze tartományok és helységek között persze megint csak itt különbségek vannak, mert például nagyon sok helyen például szalonnával is indítják ezt az egészet, én ebbe az ételbe most nem használok szalonnát, elmondom nektek konkrétan, én hogy készítem és mire van szükségünk. Tehát teljesen az alapok, ugye szükségünk van vöröshagymára, fokhagymára, nagyon finom mangalica zsírral fogok dolgozni, ebbe az ételbe nagyon jó fog jönni. Só, pici őrölt kömény, majoranna, piros paprika, petrezselyem. Most aki a köményt nem szereti ebbe a levesbe, vagy a köményt magát nem szereti, az kihagyhatja. Egyedül egyet nem szabad a majorannát kihagyni, ez egy fantasztikus feltétele ennek a levesnek, tehát az igazán kidobja a kelkáposztának az ízét majd. Szükségünk van egy kisebb fej kelkáposztára, ez ugye össze fog esni, itt nem kell megijedni a mennyiségtől. Kockára vágott burgonya, ez lehet bármilyen típusú burgonya, na meg a virsli, ugye, ami megint csak elengedhetetlen a frankfurti levesből. És még a tejföl, én egy tejfölös habarással fogom besűríteni a levest, pontosan behúzni a levest, de ennek van egy másik válfaja is, van aki rántással készíti, fokhagymás rántással. Tehát ízlések és pofonok, mindenki úgy, ahogy szeretné. Na először is gyorsan én beízítom a tűzhelyünket, hogy melegedjünk, addig összevágom gyorsan a vörös hagymánkat, ami megint nem egy nagy mutatvány. A fokhagymát is gyorsan elintézzük. Azért is mondtam nektek, hogy ez egy roppant egyszerű leves, és bárki el tudja készíteni, mert tényleg ez egy maximum egy 3-4 óra alatt megvan. Tartalmas leves, egy jó hideg hűtőbe több napig el lehet tárolni, tehát én mindenkinek csak ajánlom, mi a családból nagyon-nagyon-nagyon szeretjük, ha jönnek hozzánk vendégek, például sokszor szokták kérni, hogy készítsek frankfurti leves, természetesen nagyon szívesen, meg szoktam oldani ezt a dolgot, tehát én azért javaslom az ilyen egyszerű leveseket, nincs benne humbuk, nagyon-nagyon gyorsan készen van, ízléses, nagyon finom. Na most szokták még úgy elkészíteni ezt a levest vidéken, ahol én jártam pár helyen, hogy sok helyen például bezöldségelik. Tehát pontosabban a zöldségelést úgy értem, hogy csak sárgarépát adnak még hozzá. Valamikor én is elkészítem így, most megpróbálom azt a verziót megcsinálni nektek, ahogy én általában ezt el szoktam készíteni. Jó, tehát egyszer megvan a vörös hagymánk, ezt odébb toljuk egy picit, foglalkozunk a fokhagymával, ezt ugye jó összenyomorgatjuk, és ezt is szép apróra, lehetőleg, vagy gorombára összevágjuk. Akinek nem megy gyorsan, azt csinálja lassabban, vagy beteszi aprítógépbe, hát ez megint már mindenkinek rá van bízva. De végül is fokhagyma nyomón is át lehet nyomni. Én mondjuk jobban szeretem ilyen gorombára összevágni. Na, ezzel is megvagyunk. Akkor szépen megyünk a mangalica zsírhoz. Ez egy fantasztikus, nagyon-nagyon jó illatú zsír. És tényleg kihozza az ételnek az ízét. Ugye természetesen hangsúlyozom, mindenki ízléséhez és hagyományainak megfelelően teszi a zsíradékot is bele. Tehát kevesebbet, többet, estébét. Jó, úgy indítjuk, hagymát, fokhagymát, elkezdem gyönyörű szépen megpirítani, kapcsolunk egy kis elszívót. Ugye itt már magának a zsíradéknak is, meg a hagymának van egy nagyon-nagyon kellemes illata a legelején. Tehát én azért is ajánlom ezt a zsíradékot, a kis mangalica zsírt, de akár sima sertészsír, vagy liba, kacsazsírral is főzhettek, mindegyik fantasztikus dolog. De végeredményben, ha étolajjal csinálja meg valaki, akkor sincs az égvilágon semmi probléma.
Jó, mondom a következőt, tehát szépen megpirítjuk a hagymánkat. Egyébként nem kell a nagyon sok ideig pirítani, a főzési folyamat alatt, úgyis szépen ez el fog főni. Megfogom a kelkáposztát, ez egy kisebb fej kelkáposzta, mint mondtam. És ne ijedjetek meg, mert ez teljesen ez a mennyiség, egy ekkora edénye. Ez egy 7 literes edény, 7-8 literes edény. Ez teljesen össze fog esni, tehát nincs mitől tartanotok, hogy ilyen sok lesz. Ez abszolút össze fog esni a negyedére, még talán az alá is. Jó, egy kicsit lehalkítjuk. Na, itt az a lényeg, hogy szépen elkezdem pirítani a káposztát. Én már most beleteszem a fűszereket pirítás közben, tehát teszek egy nagyon-nagyon pici sót bele, egy pici töményt. Majoranna nagyon-nagyon-nagyon fontos. Ezt akár még utána is teszek bele. Piros paprikával még egy nagyon-nagyon picit várunk. Jó, mert sokan úgy készítik egyébként ezt a levest, az se baj, tényleg az ember nem szól bele más dolgába, hogy valaki beleteszi csak a káposztát, a hagymát és fölönti vízzel. Én úgy gondolom, hogy például ennek a zöldségfajtának is szüksége van egy nagyon-nagyon kis okakapatásra, pirításra, nagyon-nagyon-nagyon sokat jelent neki. Az állaga, a kinézete mindenféle szempontból. Jó, amikor egy nagyon-nagyon picit lepirítottuk a káposztánkat, én most már ráteszem az egy harmad részét a piros paprikának, mert még fogok hozzáadni, mondjuk ennyit. És szépen összekeverem vele. Na, innentől számítva tehetjük rá a burgonyánkat, amit kockára vágtunk. Ugye én mindig alaptüzesítést készítek ilyenkor el, amikor először megfűszerezem az ételünket. Tehát ezt még én mindenképpen után fogom ízesíteni, csak az alapba eleve följön bele az alapíz. Gyönyörű szépen összekeverem a burgonyával. A majorannának meg a köménynek az illata már most fantasztikus. Hozzad egy kis vizet. Jó, engedtünk egy kis vizet, csapvizet, és ebbe a metódusba ennyi hozzáöntöm. Egy közepes hőfokon, 6-7-esen szépen elkezdem főzni. Természetesen még jön hozzá víz. Csak először én annyi vizet adok mindig hozzá, hogy ez az alapanyagunk egy jó 75-80%-ra följön meg, utána ismét víz. Akkor én ezeket a vízsliket mindjárt fölkarikázom, amit láttok, és egy külön serpenyőbe, ismételten mangalica zsíron, le fogom futtatni már felkarikázva, és a vége fele majd így adom hozzá, és egy nagyon pici piros paprikát. Jó? Na, tehát az a technológia, most elmegyek, hagyom ezt a levest főni, pontosabban a leves alapot, utána rá fogok húzni vizet még, hogy majdnem tele legyen, jövünk vissza a habajással, és addig én lepirítom a virslit, de azt is megmutatom nektek. Sziasztok, visszajöttünk, egy jó fél óra telt el, megpuhult a káposzta és a burgonya, főhúztam a levesünket. Na, itt van a virslink, amit én szépen lepirítottam, ismételtem mangalica zsíron, és egy nagyon pici édes piros paprikám, amit most bele fogok helyezni a levesünkbe. Tökéletes. A további folyamat, ugye nagyon picit én ezt ismételtem, fölteszem, és ki fogjuk forralni. Tehát az alapanyagok, amik benne vannak, burgonya, kelkáposzta, virsli, hagyma és az összes fűszer, legfontosabb a majoranna. Én készítettem, mondom nektek, ez egy
7 liter leves, amit most láttok. Ez így a családunknak két napig tökéletes lesz. Készítettem egy 3 evőkanál 20%-os tejföl, és egy 1,5 kupos evőkanál lisztből egy habajás. Nagyon fontos, hogy lehetőleg tényleg csomómentesre keverjétek ki, ne legyen csomós. Ennél az ételnél, a frankfurtinál nem fontos a egyneműsítés, tehát, de az én egy pici forró csak hozzáadok és úgy öntöm a levesünkhöz. És ezt már el is kezdhetjük. És nem baj, ha bármi belemegy most, úgyis megy vissza az egész. Tehát kell káposzta, ha egy kicsi virsli belemegy, nem számít. Jó, tehát a forrót a hideggel gyönyörű szépen el fogom most keverni. És egy laza mozdulattal visszamehet a levesbe. Nagyon jó. Egyébként a frankfurti levesnek az érdekessége, pontosabban nem az érdekessége, de azért különleges a frankfurti leves, például megfőzitek, egyből nem fog kijönni ez a nagyon-nagyon-nagyon finom kelkáposzta és majorannás íz, hanem igazából amikor leveszitek, átforraljátok, és áll egy jó 1,5-2 órát, és utána kanalasztok belőle, akkor fog igazán kijönni ennek az igazi frankfurti levesnek az íze. Na, és a végén egy nagyon-nagyon pici zöld petrezselyem, ami megint csak nagyon fontos, én ezt bele is teszem az összeset, és innentől kezdve annyi dolgunk van, hogy egyszer átforraljuk, lehúzzuk a tűzhelyről, és fedő alatt még hagyjuk körülbelül egy olyan fél órát, de végül is azonnal fogyasztható, ha valaki természetesen szeretne enni belőle. Na most ezt készíthetitek kevesebb, több tejföllel, tehát itt tényleg megint ízlések és pofonok, lehet utána ízesíteni kicsi köménnyel, kicsi majorannával, akinek nem elég a piros paprika, avval jó. Tehát gyönyörű szépen átforraljuk a frankfurti levesünket, kitálalok majd egy adagot, és akkor jövünk vissza. Egyébként az anyag mennyiségeket elmondom, egy kisebb fej kelkáposztát, bocsánat, használtam föl, egy 4-5 szem burgonyát, 3 fej hagymát, egy 4-5 fej fokhagymát, fűszereket ízlés szerint, ebből készítettünk körülbelül egy a 7 liter levest, a virsli kerül bele egy a 6-7 darab, de tényleg itt megint csak azt mondhatom, hogy valaki sűrűben eszi ezt a levest, vagy főzi pontosabban, valaki magasabbra hagyja, tehát több anyagot tesz bele, kevesebb, tehát ezerféle variáció van. Mi egy olyan középszintű, tehát ne is legyen sűrű, de legyen azért benne anyag. Hát így ennyit szerettem volna mondani nektek. Jó, egyszer átforralom az ételünket, leveszem, fedő alatt még hagyom egy picit, hogy jó összeérjenek az ízek, és akkor tálalom, jövök vissza nem sokára. Sziasztok, visszajöttünk, elkészültünk a levesünkkel. Egy igazán nagyon finom, tartalmas frankfurti leves készítettünk. Tényleg nagyon-nagyon jó illat van a konyhába. Tele van jó sok káposztával, burgonyával, hagymával, fokhagymával, majorannával, köménnyel, virslivel. Nagyon finom leves lett, megkóstoltuk. Én kitálaltam ide nektek egy adag ételt. Hát fogadjátok szeretettel, készítsétek el ti is otthon. Szerintem egy nagyon-nagyon-nagyon finom, könnyű leves, tényleg hamar elkészíthető. Bátran ajánlom mindenkinek, aki tud főzni, aki nem tud főzni, annak is, mert tényleg pillanatok alatt el lehet készíteni. Egy bő 50 perc alatt előkészületekkel együtt meg vagyunk vele. Na, fogadjátok még egyszer szeretettel, ha tetszenek a videóim, akkor iratkozzatok föl, és akkor folyamatosan kapjátok az értesítést, 2-3 naponta maximálisan, vagy naponként pontosabban új kajákat dobok föl, jó? Sziasztok!